kérdezni. Közmeghallgatáson, akkor még egyszer elmondom, a jogszabályokra figyelemmel, az arcukat nem takarjuk ki, aki kérdezni szeretne, a nevét mondja, utána jöjjön előre a nyilatkozatot, írja alá, a címét diktálja be. Két lehetősége van ilyenkor a képviselőtestületnek. Ha tudunk rögtön megnyugtatóan, pontosan válaszolni, megtesszük. Hogyha bonyolultabb a kérdés, akkor 15 napon belül választ fogunk adni írásban. Úgyhogy nagy... Javítása, ne akkor a forgalom jön a kostúszám. Erre készül-e valami terv? Készültek erre? Köszönöm meg. Köszönöm szépen a kérdéseket, megpróbálok válaszolni sorrendben. A fasor. Ugye a közútnak az a rész is, ahol fasor van, ugye állami tulajdon. Ma egyeztettünk a PEMÁK képviselőjével. Először is ezzel kapcsolatosan elmondanám még azt is, hogy jövő hét kedden, tehát a pünkösdi hétvége után megkezdik a főutca borzalmas állapotának a rendbetételét, és kijönnek a fasor vizsgálatára, tehát egyrészt ez az ő feladatuk lenne, de közösen kell megoldanunk, tehát ebben a jövő héten van időpontom egyeztetve az illetékes főosztályvezet. Nem tudom, most már a kedves úriembernek 10 éve változik a ranglétrán a pozíciója, de legalább ő a személy, tehát jönnek hozzám egyeztetni, tárgyalunk, a fasor kérdése mindannyiunk ügye, tehát próbáljuk az illetékesekkel közösen megoldani. BKV. A BKV-val kapcsolatosan nagyon-nagyon nagy sejtelmek vannak, senki nem tud semmit, BKV-ból BKK lett. Vitézi Dáviddal találkoztam körülbelül egy hónappal ezelőtt, csak aztán beteg lettem. Somodi László, talán most főigazgató, vagy főigazgató helyettes úr jön hozzám tárgyalni. Itt az egyeztetés ugye két irányra vonatkozik. Egyrészt a kérdés egyik fele, hogy a BKV üzemeltetését hogyan gondolják majd 2013 áprilistól vagy januártól. Ezt azért mondom így, mert van egy 3 oldalú megállapodás, amit annó a gazdasági minisztérium, a főváros, sőt 4 oldalú a BKV és a mi önkormányzatunk kötött. Ezt a megállapodást a BKK, mint jogutódja a BKV-nak meghosszabbítatta, velünk ugyanígy egy évre, tehát áprilisban járt le 30-án és 2013 áprilisig. Viszont van egy másik megállapodás, ami a fizetési kötelezettségünkre vonatkozik a település részéről a BKV szolgáltatásai tekintetében. Az meg 2012. december 31-én jár le, tehát tulajdonképpen együttműködésre van megállapodásunk 2013 áprilisig, és fizetési kötelezettségünk 2012. december 31-ig. Az együttműködési megállapodásnak az aláírását megelőzően szerettem volna én már tárgyalni a BKK-val, most már nem BKV-nak mondom, ugye erre nem kerülhetett sor, de időpontunk van, és pontosan abban az ügyben, hogy engem mélységesen felháborít az, hogy Budakeszi és Solymár, akik most kezdtek el fizetni a szolgáltatásért, új buszokat kaptak. Itt a mi gyönyörű, csodálatos környezetünket pedig a legrosszabb állapotú buszokkal terhelik. 2. A főtér beruházása óta nagyjából egy időben volt a Sebestyén-Dombi BKV buszmegállónak a bedöntése egy baleset kapcsán, várjuk a pótlást. 3 darab buszmegállót egyébként elvittek a faluból, ezek nem kerülnek vissza, tehát a BKK-val a buszmegálló szigetekről is próbálunk egyeztetni és elérni, hogy normális, hogy úgy mondjam, helyzetek uralkodjanak. Azért nem könnyű, mert ugye a BKK is nagyjából mondhatom azt, hogy állam, meg a főút is állam, a buszöböl is állam, tehát minden állam, csak éppen a pénz, a mi pénzünk, az önök pénze, tehát el kérne valahogy azt érnünk, hogy ugye ezeket megcsinálják, de hát azért ez elég nehéz. A főutcán, amikor elkészült egy-egy buszmegálló sziget, a postánál talán emlékeznek jó néhány évvel ezelőtt egyebek, az is a településnek a költségvetéséből volt, mert nem voltak hajlandóak. Hát ami most van lent, ott a ipari és szolgáltató telep környékén, ugye a régi TS-nek a
bejáratánál a szörnyű, mert már a busz egyáltalán nem tud megállni ott, ahol egyébként kijelölt megállója lenne, és ott nagyjából a kanyar előtt a legbalesetveszélyesebb helyen az árok szélén áll le, és nagyon nagyot kell lépni, tehát próbálok erre minél hamarabb valamiféle megoldást kicsikarni az illetékeseknél, de mondom, ez nem egyszerű, hogyha ők nem tesznek valamit, akkor próbálunk egyébként önerőből valamilyen megoldást találni ezekre a kérdésekre is, mint ahogy eddig. Főutca. Ugye a Főutcán volt egy úgynevezett ötletpályázat hallgatók részére. Sokan voltak, bemutattuk a 6 olyan pályázatot, amiből az ötleteket úgy ítélte meg egy szakmai zsűri, hogy érdemes figyelembe venni, és akivel fogok jövő héten tárgyalni a főútügyben, én kértem, hogy segítsenek abban, hogy olyan tervezőt ajánlanak, akit ők is elfogadnak, hiszen ez a beruházás 2 elég elkülönülő részre bontható. Egyrészt magának az útpályának, ugye mindig azt mondja a PEMÁK, hogy ugye így nevezzem én még szép régi nevén, hogy őneki csak annyi feladata van, hogy éppen, hogy ugye ne törjük nagyon össze magunkat, rendbe tartsa ezeket az ütött-kopott útfelületeket, de az állami ugye maga a főutcánk háztól házig, tehát azt meg senkit nem érdekel, azt oldja meg az önkormányzat, járdát tavaly is viakoloroztunk, ugye, felszíni vizet is. Próbálunk majd olyan tervezőt keresni, akit ők is elfogadnak, illetve a szakma is elfogad, és a tervezés 2 részből fog állni. Egyrészt magának az útpályának, a szakmai felújításának a terve a főtértől minimum a Sebestyén-dombi kápolnáig, a kanyar utánig, illetve, hogy hogyan gazdálkodjunk mi a zöld felületekkel, hol legyenek árkok, vagy ne legyenek, lefedve, ne lefedve, parkoló, nem parkoló, és akkor itt jön elő az a kérdés, ami egyébként meg politikai döntés lesz a testület részéről, hogy hogyan korlátozzuk be a főutca közlekedését, vagy hogyan ne, tehát hogy a főutcát azt mennyire hagyjuk meg, úgy főutcának, hogy mindenki átszáguldozik rajta, vagy mennyire folytassuk, mert ugye sok terven a hallgatók részéről az felmerült, hogy lehetne ez egy kicsit a főtér meghosszabbítása, persze nem olyan, hogy úgy mondjam, nagyon szélsőséges módon, de mégiscsak aki beérkezik Nagykovácsiba, az majdnem, hogy ugyanazt a képet kapja, mint itt fönn a főtéren, tehát hogy legyen egy kapuja a mi településünknek, ne pedig ez a kicsit össze-vissza helyzet, hogy elindulnak második kerületből, aztán van valahol egy remetesszőlős, aztán van ilyen lakótelep, amihez nem lehet eljutni, meg amerikaiska, és hát hol is kezdődik ez a Nagykovácsi, tehát legalább itt a belterületen nekünk valamit nem a belterületen, tehát itt a kastély bejáratával és az Ady Endre utcai csatlakozással valami olyasmit ki kell találnunk tervezőkkel együtt, hogy tényleg erőteljesebb legyen az, hogy ez a mi szép főutcánk, a mi szép falunkba beérkezett valaki. Ebben az évben a költségvetésben a főutca tervezésre van elkülönítve keret, tehát nem hagytuk abba ott, hogy ötletpályázat, próbáljuk továbbvinni ezt, hogy tudjunk valamit kezdeni. Hát nem tudom, elfogadhatóak voltak-e a válaszok. Úgyhogy ennek megfelelően, hogyha a tárgyalások eljutottak valahova, akkor megpróbálok a böngészőbe érthető, vastagbetűs kis felhívásokat tenni, akár BKV ügyben, akár egyebekben, mert tudom, hogy ez mindenkit nagyon érdekel, minket is, mert ugye nekünk megoldást kell találni a település közlekedésre 2013. január 1-től is. Várom a következő kérdést. Parancsoljon. Nevét kérem szépen, címét majd itt, meg az aláírást is itt. Üdvözlöm, Vajnó Orent vagyok. Jó, a címemet majd később, tisztelt polgármesterasszony, képviselőtestület. Az volna a kérdésem, láttuk a problémákat az óvodával kapcsolatban, a bölcsődével kapcsolatban, egyébként semmiféle érdekeltségem nem fűződik a témához, csak annyi, hogy 3 éves kislány apukája vagyok, és késztördelve várom, hogy felvegyék az óvodába, vagy sem. Látom, hogy készülnek új bölcsődével, óvodával. Az volna a javaslat, ami nem annyira kérdés, hogy amíg elkészül a óvoda bővítés, bölcsőde bővítés, nem lehetne esetleg a meglévő családi napközig beadni ezeket a gyerekeket, akik ugye várnak, most is tudtom szerint dupla vagy tripla jelentkezés van. És a családokat támogatni, hogy oda be lehessen valahogy tenni ezeket a gyerekeket, ne otthon kelljen üljenek, mert a 3-4 éves gyerekeknek már szüksége van erre a közösségi életre.
bárki bármit mond szerintem. És hogy esetleg ezt így valahogy nem lehet megoldani. Köszönöm. Ez az egy kérdés? Jó, akkor válaszolok. Családi napközik létrehozására vonatkozóan a támoppályázatok szolgálnak most is támogatásul. Egyrészt a családi napközikhez ugyanúgy infrastruktúra kell, tehát hely, épület. Épület kell, tehát akkor kell valahol keresnünk helyet. A most Nagykovácsiban működő családi napközik magánvállalkozások, nem hiszem, hogy bárki jó néven vennék, gondolok itt a leginkább családi napközikként az icipicire, ha bemennénk és azt mondanánk, hogy köszönjük, akkor kvázi jöttünk kisajátítani, és akkor ez most itten már az önkormányzaté lesz. Tehát mindenféleképpen kell hozzá ugye olyan ember, aki felügyeli a gyerekeket, kell hozzá valami fajta ellátásbiztosítás, és kell infrastruktúra, ami lakóházat jelent akár. Hát nem tudom, hogy erre akár felajánlásokat kapnánk. Nem ilyen egyszerű a történet, a családi napközik üzemeltetéséhez nagyon komoly feltételeket írnak elő egyébként, tehát ugye nem véletlenül magánúton működtetik ezeket leginkább, mert annyira kicsi az állami támogatása a családi napköziknek, a gyereklétszám ugye le van korlátozva, tehát ha valakinek bért kell fizetni, egy ingatlant kell keresnünk, és egyebek, az már nagyjából ott tart, hogy építjük az új óvodát. Visszaadom a szót, persze. Igazából akkor félreérthető voltam, az lenne a kérdésem, hogy a meglévő infrastruktúrát, a magánnapközikbe való felvételét nem lehetne támogatni azoknak a gyerekeknek, akik mondjuk lecsúsztak? Lehet, ha költségben olcsóbb lenne, mint az az összeszámolt 124 millió forint, mármint úgy értem, hogy a személyi költség. Mondom a választ. Mikor költözött Nagykovácsiba, megkérdezhetem? Jó a kérdés, egy éve. Jó, akkor mondom, volt itt Waldorf óvoda támogatás, és amikor a testület elé került egy újabb magánovodának, vagy alapítványi óvodának a támogatása, így a Tündérvár óvoda, amikor elkezdte a működését, akkor rájöttünk arra, hogy nekünk, mint önkormányzatnak a legfőbb dolog az, hogy az önkormányzati intézményeket hozzuk olyan fejlesztési szintre, hogy be tudjuk fogadni a gyerekeket. Tehát ha már támogatunk, akkor nem a családi napközi 12 gyermek létszámmal, hanem a magánóvodákkal kéne kezdenünk, de ezt a testületek akkor is kimondták, a Waldorf óvodát 10 évig támogatta a település, hogy nem kívánunk ebben részt venni, hogy alapítványi támogatásokra segítsünk rá a magán óvodák működésére, és ezt most mondhatom magam részéről, hogy én ezt továbbra sem fogom tudni támogatni, mert nekünk egy feladatunk van, hogy a település igénynek megfelelően kiépítsük a saját infrastruktúrát, ami a falué, a falu vagyona, és a falu költségvetéséből üzemel, és nagyon nehéz egyébként jól dönteni olyankor, amikor pedig ezeknek az alapítványi támogatásoknak a kérdése kerül napirendre. Van további kérdés ezzel kapcsolatban? Nem az alapítványokat támogatnám, hanem a családokat támogatnám. Kedves uram, ön, hogy oda bekerüljön, ahhoz kell egy befizetést tennie valahova, és nekünk is oda kell. Tehát szociális segéllyel akkor élhetünk persze, tehát ha valakinek ekkora probléma, akkor jöjjön. Úgy tudjuk támogatni, más formában nem jelenleg. További kérdés?